Dr. Kacsa és a periódusos rendszer rejtelmei. Ez mi? Dr. Kutya. Ez mi? Nem tudom. Még el se tudom olvasni, hiszen ez ultrakódolva van. Ahogy mi mondjuk. Unicode. Hívjuk ide Macit, ő mindent tud. Basszus, azért mégse tudhatok én is mindent. Figyelj már, de izgi! Ott van egy ilyen vastagabb vonal. Az a bór asztácium vonal. Micsoda, Maci? Te mégis érted ezt? Én? De jó értem ezt. Te hülye, nem te. Én. Ki az az én? Hát én, Jani bácsi. Én vagyok Jani bácsi. Azért a rákot jobban szeretem, mint a csukát. Mert én is rák vagyok. A rák, de nem vagyok gáz. Én vagyok Jani, én vagyok rák, de nem vagyok túl nagy gáz. De jó az eszem, ez a kémia elvem. La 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 la. Jó, ezt megértjük, de mi? Ez a izé-bizé. Ti tudatlan állatok. A periódusos rendszert Mendelejev 1869-ben alkotta meg. Az akkor ismert 63 elemet növekvő atomtömeg szerint sorba rendezte. Felismert, hogy az elemek tulajdonságai szerint szakaszosan ismétlődnek. A hasonló tulajdonságú elemeket egymás alá írta. A kémiai hasonlóságot olyan alapvető tulajdonságnak tartotta, hogy az elemek atomtömeg szerinti sorrendjét is felcserélte, csak hogy a hasonló elemek egymás alá kerüljenek. A periódusos rendszer minden kémikus számára alapvető munkaeszköz. Számunkra pedig az atomok közötti eligazodás segítő kémiai térkép. A periódusos rendszer az elemeket és az atomokat kémiai táblázata. A táblázatban különböző hosszúságú sorokat és oszlopokat találunk. Az első sort 2, a másodikat 8, a harmadikat ugyancsak 8, a negyedik sor 18 elem, illetve atom alkotja. Összesen 7 sort, más néven 7 periódust és 18 oszlopot tartalmaz a táblázat. Az oszlopszerűen egymás alatt elhelyezkedő elemek, atomok csoportokat alkotnak. Az atomoknak a periódusos rendszerben elfoglalt helyét az atomsorszáma a rendszám egyértelműen megadja. A rendszám egyenlő az atom magjában lévő protonok számával. Mivel az atom semleges, a rendszám elektronburokban lévő elektronok számát is megadja. A periódusos rendszerben az elemek atomjaik növekvő protonszáma szerint sorrendben vannak. Hogy a... és a... Janibá, nem beszélné magyarul? Annyi, hogy ez a periódusos rendszer nem nektek való. És miért nem? Mert ti ezt úgysem értenétek meg. Szerintetek kiről beszél az utókor? Éljen Janibá! Janibá a legjobb! Beszélj majd az utókor kiről? Janibáról! Hogy a...